Könnyedén győzte le a többieket a szekszárdi Szemerei Levente az U20-as 3000 méteres akadályfutás Európa-bajnokság előfutamán. Nem sokkal később az EB-n negyedik helyezést ért el, ezután pedig a felnőtt országos bajnokságot nyerte meg. A nemzetközi és hazai szereplése kapcsán fogadta őt Ács Rezső szekszárd polgármestere. A polgármesteri fogadás mellé egy nagyértékű sportkarúra is járt. A 19 éves futó azt mondja, nem akar itt megállni. A célja, hogy a 2023-ban Magyarországon megrendezendő atlétikai világbajnokságon még a mostaninál is jobban teljesítsen. Szeretnénk majd a budapesteti VB-re szeretnénk majd nagyon jó formát csinálni, hogy ott a döntőbe kerülhessek, és az egy közönség előtt az éremért futhassak majd. Az újdonsült országos bajnok edzője szerint azzal, hogy felnőtt OB-t tudtak nyerni, Levente bekerült a hazai sporttörténelem előcsarnokába, ami mindkettejüknek új kihívásokat hoz. Azért fölvésik már a neveket, tehát a Levente most bekerült egy olyan körbe, ami innentől plusz feladatokat is hoz, mint a szekszárdi sportnak, mind Leventének, mind nekem. Úgyhogy most szeretnénk ezt a idézőjelben játékot profi szintre emelni. Levente klubjánál a szekszárdi sportközpont atlétikai szakosztályánál ugyanúgy, mint eddig is minden segítséget megadnak a fiatal tehetségnek, hogy a városban tartsák, mondja Csillag Balázs, a sportközpont vezetője, aki 2008-ban szintén országos bajnok volt. Én voltam az, aki több mint 10 éve utoljára felnőtt bajnokságot tudott nyerni. Ahhoz képest azért jelentősen változtak, javultak a sportolási körülmények, a sportolásra alkalmas lehetőségek itt Szekszárdon, hiszen épült egy nagyon szép atlétikai pálya. Fejlődött a hozzá tartozó kiszolgáló létesítmény. Azt gondolom, hogy Levente olyan körülmények között készülhet, mint bárki más az országban vagy akár Európában. Szekszárdon egyébként hagyománya van annak, hogy a nemzetközi vagy országos sportsikereket elérőket a város polgármestere személyesen fogadja, hogy így mondjon nekik hálát, amiért öregbítik Szekszárd jó hírnevét. Ez több szempontból is nagyon fontos szerintem a városnak. Egyrészt azt mutatja, hogy itt is vannak tehetséges fiatalok. Azt is mutatja, hogy a város mindennek azt annak érdekében, hogy számukra a feltételeket megteremtse, hogy ki tudjanak teljesedni. És ugye az a tehetség, ami itt megvan, azzal a szolgalommal, munkával városítva, ami a szekszárdiakat jellemzi, kiegészítve azzal a feltételrendszerrel, amelyet a sportközponton keresztül meg tudunk teremteni, kihoz hála Istennek időről időre olyan eredményt, amire odafigyel, nem csak a Szekszárd, hanem maga a világ is, hogy EB negyedik hely és a bajnoki első helyezés. Azt gondolom, hogy mindenféleképpen azt mutatja, hogy itt az atlétikai szakosztályon nagyon magas szakmai színvonalú munka folyik. Szemerei Levente a tervek szerint ősszel az Amerikai Egyesült Államokban kezdi meg az egyetemi éveit, de profi sportolóként továbbra is a Szekszárdi Sportközpont atlétikai szakosztályát erősíti majd.